Hallottatok az izotretinoin nevű pattanás ellenes csodaszerről? Nem lepődnék meg, hiszen a TikTokon ez mostában nagyon fut. Egyébként ez egy gyógyszer, sőt ez egy vényköteles gyógyszer, és talán nem véletlenül, mégpedig azért, mert az alkalmazásnak lehetnek kockázatai. A legnagyobb kockázat az, hogy aki ezt szedi, és a szedés közben teherbe esik, akkor annál nagy eséllyel, jelentős eséllyel alakulhat ki fejlődési rendellenesség a magzatban. Tehát az izotretinoinnal vigyázni kell, még akkor is, hogyha ilyen-olyan illegális módon sajnos hozzá lehet jutni vény nélkül is. És hát arról ne is beszéljünk, hogy az izotretinoinról terjedő hírek egy része teljesen téves, például az, hogy a orrot megvékonyítaná, hát erre túl sok bizonyíték nincsen, vagy legalábbis nem úgy, ahogy ezt sokan gondolják. Ha érdekel a téma, olvasd el a cikkünket a pirulakalausz.hu-n, és hogyha érdekelnek a hasonló érdekes és fontos hírek az egészségügyről, akkor iratkozz fel a hírlevelünkre.